Sziasztok srácok, ebben a videóban ezzel a játékkal fogunk játszani, amiben meg tudjuk nézni az bármilyen videósoknak a skinjét, meg illetve hát a sajátomat is, meg ilyesmi. Na akkor megírom a sajátomat, ló 4, 5, 6, 7, 5, 4, 9. Itt is van, nézzük. Na ennyi skinem volt, látjátok? Itt vékonyabb voltam. Na. Mők Spider Sami. Hát ez nagyon nem ő. Spider Basszus, akkor ez a neve? Nem! Spider Sami. Akkor így. Hát ő se az, akkor... Tudod, mit hagyjuk? A kur... HTG Hunter alsó vonal hivatalos. Azt a de Sigma, basszus. Hát élőben már nem annyira, de na, mindegy. Volt ez, amúgy ez menő volt, mindegyiket ott majdnem a Sigma. Csak ez nem. Ez ilyen pucér. Steak. Hát ez most mondom, ez nem steak, ez fix. Yandel. Mondom Yandel. Itt van 30 skina. Amúgy menőn néznek ki, hagyjad már. A Global Garden-es, meg a... ilyen, nem tudom. Mi ez katonai bazz? Na mindegy. Itt. Beírok valamit. Hát, srácok, mindjárt még írogatok ide neveket, meg kíváncsi vagyok, hogy kik vannak még. Mert... beírjuk Sunnak a nevét. Nézzük. Sun. Ami ez a fekete mölcs, amúgy szerintem menőbb, mint ez a világos. Hát itt a Pali egy... tehát nem tudom mihez hasonlítani. Nézzük. Ez meg mi? Mi ez a skin? Itt ezeket... nézzétek, amúgy nézzétek meg. Itt van... ja, ne, ezt nézzétek meg. Semmi. Amúgy... jó, Sun mondjuk azért... skinekre amúgy jó, meg ilyesmi. Kérlek, srácok, legyen minél több feliratkozó, meg minden. Akkor Vence 30-at nézzük meg. Vence 30 go-at. Hát ez nem az. Bazd meg. Vence 30 gót. Így írja, mi jobb, így tetszik? Nem tetszik, így se neki. Akkor mit ír? Hogy? Mindjárt utána nézem, basszus. Vence 30 nem külön.
Go out. Na, itt van végre. Na, hát ezt nem tudom mihez hasonlítani. Szerintem a Palinak nem ilyen alja van azért. Na, itt a kettőn semmi különbség. Szuper. Itt vannak ilyen pólói. Nos, ha megnézitek, itt vagy Vence 30, Vence 30, és ez amúgy nem a ő pólója, mert nézzétek itt ugyanaz a póló, csak világosabb, és itt az, hogy Nope, és nézzétek, hogy ugyanúgy vannak a villámok, és át lett írva Vence 30-ra, szóval, ja, ugye ennyi az egész, igen, pontosan. Hát ezek most van itt 4 ugyanolyan skin, basszus. Nem. Ezen sötétebb emoji. Ezen nem mosolyog annyira. Most nézzük meg Hanoelt. Hanoel 526. Nézzük, srácok. Bam! Na. Itt ezt a skinjét, amit még láttam is valamikor, meg egy videókban. A régi skinje, vagy ilyesmi. Na térjünk arra. Hanoel, szerintem a élőben nem Hulk. Mert ez most ez nagyon hallja ez a Hulkra, a Hulk az izmos. Hát Hanoelt nem nagyon mondanám annak, de ez egy Hulk, mivel Hulknak meg zöld is a teste, basszus. És ez ugyanolyan, csak felvette a pólóját. Hát itt legalább még, hát ilyen igazi nézett ki kb. Igaz, itt túl nagy volt, mert a lába is már a föld alatt van, meg ilyesmi, de most kicsit futóversenyezek. Na jó. Hát Hanoel szerintem nem néz ki azért ennyire izmosnak. Azt hittem meghalok. Most legyen Noel. Nem tudom, ki szereti, a zenéje amúgy jó szokott lenni. Noel. Mit írok? Noel. Az eredeti 0. Itt a Pali. Itt van, rá is van írva, hogy Noel. Szia Noel. Jó veled élőbe találkozni, vagy nem élő, te szobor vagy, hagyjuk is. Mikor a szeme az nem változott. Hát itt rajta most volt egy alsó gatya. Gatyát nem volt, nem, gatya az nincs. Amúgy, hát... engedő. Noel, hogyha látod ezt a videót, hogy nekem a nyári zenéd a kedvencem nekem. Az a kedvencem a te zenéid közül. Szóval, ja. Amúgy jó, meg minden. Jó, akkor most egy olyan videóst nézzük meg, amit én is szeretek. Szerintem sokan ismeritek. 62 Momo 26. Kist. Egyik kedvenc videó, amúgy nálam ő a kedvencem. Na, hát amúgy ez a skin amúgy már nagyon régóta rajta van, meg amúgy nagyon menőn is néz ki. Hát amúgy hát ezek is, még ezt a körfejet nem értem. Strawberry elefánt, meg amúgy ez is jó volt, ez a kutya is.
Na mindegy. Akkor... Várjátok, srácok, kicsit amit tényleg meg akarom nézni, de most nem tudom, mert be kell írnom, mivel nem találom. Jó? Sokan próbálják kopizni is, de nem fog sikerülni. Na, itt akkor erre nézzük. Kisnek 9-as. Jó, még tudom, kit fogom megnézni, srácok. Jó, még tudom, kit nézzünk meg. Oké. Ez az. Nem. Itt van. Hát nem videós, vagy igazából nem tudom. Én nem tudom, hogy ő most videós, de videós, én nem láttam a videóit. Mindegy. 2 lemony az lenne. Már megint. 2 lemony az lenne, de... Most... Jó, oké. Nem tudom, én joinolgattam kisre, én vagyok a fekete-fehér pólós, joinolgattam kisre, aztán kis követte őt össze-vissza. Ja, meg egyik videóban kis elgázolt engem, de nem baj. Kocsival egyik játékba. Akkor most nézzük meg mondjuk. Mondjuk legyen Alfa Varga. Alfa Varga. Hát amúgy ezek a skinek nem annyi, amúgy ezek is amúgy jók meg minden, de hát ez valamivel jobb szerintem. Ha szerintetek is nyomjatok egy lájkot, mert szerintem jobb. Közben itt így üzélgetek, itt nézegetek Robloxba tudszokat. Srácok, itt a HTG Hunter azt a kisnek a frendje. Na mindegy. Hány személy kinézetű frendje van a kisnek? Kevés. Meg kisnek van 900 valahány frendje, szóval jaja. Amúgy. Srácok, szerintetek kit nézzünk most? Nem jut eszembe senki. Meg ki az a... Kenzie-nek most nem tudom a nevét. Kenzie ITS. Akkor Kenzie IT. Nem. De mi a neve? Vagy Alfa Vargára ránézek, akkor itt. Itt van a kisek a első frendje, Alfa Varga, akit kiad nekem. És ugye Alfának a frendje, gondolom, Kenzie. Valamelyik frendje. Csak meg kéne keresni. Mert hát nem tudom, mi Kenzie-nek a neve. Nem tudom, mi a Kenzie-nek a Roblox neve, szóval problémákat számunkra. Nem találom. Ezzel megy el a videó, basszus. Kenzie-t keresem. Vance 30 The Goat, a Alfának a frendje, még ezt nem tudtam. Jó, de mondjuk gondolhattam volna, ha már együtt is játszott. HTG Hunter is. Nem találom Kenzie-t, srácok. Szánni sem volt. Kenzie-t nem, srácok, nem találom Kenzie-t. Kenzie nem alfa frendje, lehetetlen.
Lehetetlen, hogy alfának nem Kenzi a frendje. Az lehetetlen. Ez 100, hogy nem az? Jó. Nem látom. Oké, már csak 4 oldal van. Nem látom. Nézzük. Itt se találom. Már csak 2 oldal van. Itt se. Most már van 2. Oké. Itt sem. És ott első oldal, amit... Nem. Vége. No, mondjuk ezt nem gondoltam volna. Hogy Kenzi nem a frendje alfának. Na jól van, ránézek YouTube-on. Haló? Jézus Mária. Na jó van, nem fogok itt szórkodni. De nem, van, amúgy nem akarok fél órás videót, mert az saj. Kenzire fel vagyok iratkozva, ugye? És Notsford már live-val is. Hát lehet részt veszek, de most most Kenzit keresek, jól van? Oké. Kenzinek fixem az a Robloxban, nem egy Kenzi-ítés. Nézzük, itt nézem is. De úgy megy a Kenzi, hogy... A Kenzi ITS. Ez az átírt. Ez a Robloxban a neve. Most hasonló. Kenzi ITS. De az nem ez. Hopokat, szájfer vagyok, a lövések kurva fontosak, ilyenek igen, a zenémre sok kurva bólogat, satár vagyok, beverem a kurva bólogat. Ez csak Kenzi videója volt, jó? Amúgy nem tudom Kenzinek mi a neve. Harmadik vagy negyedik leesésem. Srácok, szerintem ez a videó ennyi lenne. Premier, bocsánat. Nem akarom húzni az időt, meg ilyesmi, szóval... Szevasz, srácok! Ha tetszett, iratkozzatok fel. Hát... Most... Talán még egy valakit megnézünk. De még én is videós vagyok, megnéztem egy videóst, kezdő videóst. Iratkozzatok fel, hogy ne legyek kezdő videós, még kit nézünk meg gyors. Ki az, akit megnézek, de hát ja. Akit megnézek, az... Akkor megnézem Notsfordot. Sword AI. Abban mi ez a neve? Sword AI. De miért nem meg? Hű, basszus, ez... PGT Dani Real. Na, itt van PGT Dani. Srácok, PGT Team Vármos Rátész, a csapatom végre toppom már. Nem vagyok én egy nagy sztár, de a szolgám millión fújják már. PGT Team Vármos Rá, itt van most a PGT Dani. Amúgy, oké. Kiknek most nem tudom a nevét, csás srácok.